Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogban. Mint láthatjátok, voltam már bevásárolni, a Lidlben voltam, úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni, megmutatom gyors, hogy miket is vettem, nem túl sok mindent, így a szükséges alapanyagokat, és a mai napon az ebéd, illetve hát a terv a mai napra az lesz, hogy ebédet fogunk főzni. Csinálni fogok egy francia hagymaleves, inspirált a hagymalevest, és már régen csináltam, de mint tudjátok, elindult a leves szezon, szóval mi is most már azért szoktunk többször levest enni, és ezt a hagymalevest most már nagyon régen csináltam, és úgy megkívántam, hogy legyen egy ilyen leves most, tehát egy hagymaleves lesz. Kivettem a fagyasztóból a sajtot, amit már nem tudom, még szeptemberben raktam be. Ugye azt szoktam csinálni, hogy egy ilyen fél kiló sajtot szoktam venni, laktózmenteset, azt félbevágom, és akkor így porciózva van a mélyhűtőben. És most kivettem az egyik felét, és azt fogjuk ráreszelni majd, hogyha készen van a hagymaleves. Főételnek mellé meg majd lesz sült oldalas, csinálni fogok mellé köretnek bulgurt, lesz majonézes kukoricasaláta, illetve vettem egy üveg ilyen savanyú ubit, majd látjátok, és sütit is fogunk sütni. Azt a tésztát, azt az édeskelt tésztát szeretném ma megcsinálni megint, amit talán a szeptemberi összesítőbe raktam bele, ilyen szilvás sütiként, de annak a tésztáját szeretném most újra megcsinálni, és valamilyen csokis, tekercs, baklava-szerű valamit szeretnék belőle csinálni, még én sem tudom pontosan, attól is függ ugye, hogy milyen állaga lesz majd a tésztának, de szeretnék ezzel a tésztával kísérletezni, mert az nagyon finom volt, tényleg napokig nagyon puha volt a tészta, és most szeretnék valami csokis kelt tésztás édességgel kísérletezni. Na de a lényeg, hogy az majd csak délután lesz, úgyhogy most miután megmutattam a bevásárlást, a húst, az oldalast, azt be is fogjuk fűszerezni egy kicsit, és megy is a sütőbe, mert annak sok idő kell, csontos oldalast vettem. Mutatom is akkor, hogy miket vettem a Lidlben. Tehát akkor kezdjük is a főszereplővel, sertés oldalas, ez egy 1,5 kiló, ez 3000 forint volt így. Ez most kettőnknek bőven elég 2 napra, még akkor is, hogyha csontos, hisz leves is lesz ugyebár. Akkor egy csirke mellett vettem, ebből majd a héten szeretnék fajitas-szerű tortillát csinálni, tehát ilyen sült csirkét zöldségekkel, de ilyen tortilla, ilyen mini tortilla alapba belerakni, öntettel, szalszával. Akkor vettem egy üveg savanyúbit, koviubit szerettem volna, és volt is a Lidlben, de mindegyiken ilyen fehér cucc ült le, és valamiért nekem ez nem volt szimpatikus. Úgyhogy végül visszamentem, és vettem egy üveg savanyú ubit, de koviubira vágytam, és hát most magamnak már itthon nem nagyon csinálok, hát nem is lehet ugye olyan uborkát venni, meg már nincsenek is azok a melegek. Na mindegy, vettem egy olivabogyót, akkor 2 ilyen 5-ösével csomagolt banánt vettem, mert ez most akciós volt, és most hirtelen nem is jut eszembe, azt hiszem 300 forint volt így ez az 5 darab, de majd ide kiírom, mert ez most egy nagyon jó kis akció volt. Nem volt így egyesével, vagy hát így külön nem lehetett venni banánt, és mondom, akkor ebből hozok 2, mert ezek amúgy kisebbek, mint amiket úgy általában lehet venni. Egy uborka, és akkor most így hálósan vettem a vörös hagymát, hisz a hagymalevesbe jó pár darabot fel fogok használni. És 4 darab almát, most ezt az ömlesztettet vettem, ezek most nagyobbak, mint a múltkori. A múltkori nem annyira volt finom, tehát nem volt sok íze. Megpróbáljuk most, hogy ezek amik nagyobbak, és ugyanígy ömlesztettek, és 400 forint volt kilója, hogy akkor ez milyen, mert a másikból még van 3-4 szem, úgyhogy most 4 alma, akkor utánpótlásnak bőven elég. Vettem 4 darab répát, ez kifejezetten csak is a nassolások miatt, tehát semmiben nem fogom belefőzni. Akkor egy joghurt, egy tejföl,
2 felvágottat vettem, mindegyik ez a farmer sonka, ez is most akciós volt, 400 forint volt a 100 g. Akkor vettem kaliforniai paprikát, és most ezt azért hangsúlyozom így ki, mert én is észrevettem, és volt egy kommentelő is, aki észrevette, hogy valamiért folyamatosan, amikor a legutóbbi időszakokban vettem ezt a fajta paprikát, mindig Kalifornia paprikát mondtam, de tisztában vagyok vele, hogy ez amúgy kaliforniai paprikának hívják, csak valamiért eddig így állt a számra. Na mindegy, vettem ezt a trikolort, mert ezt szeretném majd mindegyiknek a felét felhasználni ehhez a fajitásos mexikói sült csirkéhez, amit majd tortilla alapba rakunk. Akkor egy spenót, ez csak is így a reggelikhez, semmi máshoz nem terveztem felhasználni. Szeretjük a kovászos kenyérhez is enni, hogyha felvágottakat eszünk, de amúgy már rántottába is raktuk. Akkor egy túró, és most ilyen nagyon mennyiségű sherry paradicsomot vettem, mert a sima fürtös paradicsomok, hát most már ott tartunk, hogy nem a legpirosabbak, és nem sok ízük van, sajnos, úgyhogy eljött az az időszak, hogy ismét ilyenkor ezeket a kisebb méretű paradicsomokat vesszük, mert ezeknek van ízük. Még hogyha drágább is, de hát akkor már legyen íze a paradicsomnak. Na mindegy. 2 darab avokádó, ezek egy kicsit érettebbek már, úgyhogy bízom benne, hogy a következő 2-3 napban már lehet fogyasztani. Akkor, amit ritkán szoktam venni, mert hát itthon csinálom a kenyeret, meg kiflit, meg hasonló, de tegnap elfogyott a kenyér, és nem volt időm, meg hát el is felejtettem, hogy bekeverjem a kovászt, úgyhogy ma kevertem be a kovászt, és így ezáltal holnap este lesz csak kenyér. Szóval a lényeg, hogy vacsorára, hogy legyen mit enni, vettem ilyen kis bucikat, 6 darabot, mert még múlt héten, amikor voltunk egy ilyen kisebb bevásárlásban a Lidlben, akkor ugye osztrák hetek voltak, és lehet venni náluk ilyenkor ezt a szeletelt léberkézét, és azt mi nagyon szeretjük, úgyhogy azt vettem, és azt meg is kéne most már lassan enni, és akkor úgy a legjobb, hogyha így zsemlébe rakjuk mustárral, és kb. Semmi más, meg hát zöldséget eszik mellé az ember, úgyhogy azért vettem most 6 darabot. 4 fog elfogyni vacsira, de gondoltam inkább legyen több, mint hogy kevesebb. Akkor a szokásos kis gyömbérsat, nagyon imádjuk, és egy tejet vettem, mert zaptejem az van még, az ugye a kifli vásárlásból még megmaradt, úgyhogy ennyi volt a bevásárlás, mondom akkor, hogy mennyibe került. Ez így összesen 17.541 forintba került, úgyhogy amint elpakoltam, neki is állok az oldalasnak, igyekszem minden egyes csontnál egy-egy szeletet vágni, mert egyrészt szeretnék biztosra menni, hogy átsül, és így gyorsabban is átsül, akkor nem kell, nem tudom, 3 órán keresztül a sütőben legyen, úgyhogy ha elpakoltam, akkor azzal fogjuk folytatni. Na, sikerült darabokra vágni. Volt itt a végén egy ilyen hosszabb csont, amit le kellett vágjak, de ez is belekerül majd a tepsibe. Most inkább azt próbálom kimatekozni, hogy hogyan férünk el. És igazából, közben lecsúszik a szemüvegem, igazából nagyon són, meg hát nem tudom, hogy valami más fűszert rakok-e rá, hisz van nagyon finom barbecue szószunk itthon, és lehet, hogy inkább abba mártogatnám, hogyha megsül, majd most mindjárt kitalálom, miután egy kicsit, nem tudom, megmosom a kezem, meg hasonló, hogy hogyan is legyen a fűszerezés. Na, végül halál egyszerű kis fűszerezést fog kapni, só, kakukkfű, fokhagyma, granulátum és bors, semmi más, illetve olajjal leöntöm egy nagyon picit, mert hát rengeteg zsírt fog engedni. Én szeretem ilyenkor ezeket a fűszereket, hogyha többféle megy rá, külön egy tálkában összekeverni, mert ha most így egyesével kezdem el így szétszórni, akkor úgy érzem, hogy
nem mentek arányosan a fűszerek a húsra, úgyhogy inkább mindig külön összekeverem. És akkor meglátjuk, hogy ez mennyire lesz elég. Ja, ez így bőven elég lesz. Tehát kb. Mindenből egy teáskanálnyit kevertem, és most már a húst nem szeretném megfogni, úgyhogy rásegítek egy eszközzel. Amúgy az a jó, hogy nagyjából mindegyik hasonló vastagságú, tehát remélhetőleg egyformán fog átsülni. Na, hát ez nagyon jó tényleg, hogy így ez el is fogy. Úgyis sütés közben majd így félidőnél forgatok egyet, hogy mindegyik oldala így szépen piruljon, de egyelőre úgy fogjuk csinálni, hogy lefóliázom, és akkor megy a sütőbe, hát egy órára biztosan, 180-190 fokon, akkor meglátjuk, hogy hogyan alakult, és a végén az utolsó fél óra az, amikor már fólia nélkül sütöm. Úgyhogy amint felmelegedett a sütő, ők mehetnek is be. Ja, és akkor olaj. Ha ez bement a sütőbe, akkor igazából a hagymalevesnek fogok nekiállni, hisz a kukorica salátát, azt a majonézes kukorica salátát, azt fél pillanat alatt összerakja az ember, de a hagymalevesnek azért kell egy kis idő, hisz egyrészt, mire minden vörös hagymát megvágok és kisírom magam, az egy darabig ugye dinsztelődik, és kell neki egy kis idő, hogy tényleg finom karamellizált hagyma legyen belőle, úgyhogy ha ez bement, akkor annak neki is látok. Tehát akkor az oldalas bent van a sütőben, a hagymának most nekiállok, egy ilyen 5-6 szem hagymát fogok biztosan megpucolni, majd meglátom a végén, hogy mennyi lesz. Most nem akarok, nem tudom, 2 liter hagymalevest csinálni, de hogy legalább 2-szer tudjunk enni belőle. Alaplével lesz felhigítva, illetve fehérbor is fog belemenni, hogy azért egy kicsit legyen közel és autentikus a francia hagymaleveshez. Bagettet, amire sajtot olvasztok, és akkor az rákerül a tetejére, olyan nem lesz, de amint mondtam, sajtot vettem elő, hogy azt rárakhassuk, és itt szépen ráolvadjon. Úgyhogy most 5-6 darab, igen, kicsit különböző méretűek, de összességében egy 6 darab vörös hagymát vettem akkor így elő. És hogyha nem baj, ezt most nem veszem fel, ahogy ezeket megpucolom, mert 100%, hogy bőgni fogok, és 3-szor kell kifújjam az orromat, úgyhogy érkezem, amikor ezt már felvágtam, és megyünk, hogy megcsináljuk. Meg is pucoltam a hagymákat, végül 5 darab hagymát pucoltam csak meg, és kb. Ilyen 1,5-2 liter alaplével készülök, mert meglátom, hogy az összes belekerül-e vagy sem, mert én jobban szeretem a sűrűbb hagymalevest, mint az ilyen nagyon híg, és úgy elvész benne a hagyma. Úgyhogy amivel fűszerezni fogjuk, az ugye vajon fogom ledinsztelni a hagymát. A fűszerek az só, bors, kakukkfű, babérlevél. Amikor a hagyma megdinsztelődött, akkor rakok bele egy deci fehérbort. Én fehérborral szoktam csinálni a hagymát, a hagymalevest.
Na, hát elkészült a leves, a bulgur, a kukoricasaláta, savanyúbi is elő van véve. A húst most visszaraktam egy 20 percre már fólia nélkül, most egy órát volt bent, tehát szépen szerintem átsült, tehát hogy most visszaraktam 20 percre, ugyanígy ilyen 190 fokon, majd lehet, hogy egy picit felemelem a hőmérsékletet, hogy megpiruljon a teteje, de a lényeg, hogy 20 perc után megfordítom megint, és hogyha túl sok a lé, amit eresztett, akkor azt mindenképpen leszedem, hát sok zsír sült ki belőle. Addig, amíg még a hús bent van, mert most már csak azt várom, hogy az elkészüljön, addig itt egy kicsit rendet rakok a konyhában, mert azért ilyenkor sok minden elő van véve, és maszatos lett, úgyhogy kipakolok a mosogatógépből, bepakolok a mosogatógépbe, és valószínűleg el is fogom tudni megint indítani, úgyhogy érkezem, amikor elkészült már minden. Na, itt is vagyok, és nem tagadom, ebéd óta eltelt egy kis idő, mert ebéd után egyrészt kávéztunk egyet, pakoltam, takarítottam, sétáltunk egyet, és most egy kicsit később van már, de ez nem jelenti azt, hogy nem tudjuk megcsinálni a sütit még a mai napon. Mint mondtam, ugyanezt a kelt tésztát, ezt az édes kelt tésztát csinálom meg, mint múltkor a szilvás sütinél. Leírásban a receptet megtaláljátok ismételten, aki esetleg nem látta a szeptember havi összefoglalót, amiket ettünkről. Ahogyan alakul a tészta, úgy fogom majd eldönteni, hogy esetleg ilyen csigaformákat csinálok, vagy ilyen csokis babkaszerű formában csinálom meg, majd még meglátom, ezt még úgy nem találtam ki, de a lényeg, hogy valami csokis legyen, illetve talán az elején nem mondtam, de azért szeretném ezt a receptet ismételten felhasználni, hogy legyen egy olyan édes kelt tészta receptem, amit tudom, hogy esetleg többféle édességhez is tudom majd használni, úgyhogy ezért is döntöttem így, hogy akkor ezt újra megpróbáljuk. Szóval most összeállítom a tésztát, nem mondom így most szóban az arányokat, mint mondtam, a leírásban ott lesz minden. A lényeg, hogy miután összegyúrta a gép a tésztát, akkor minimum egy órát hagyom kelni, hogy a duplájára megnőjön, és akkor utána állunk neki majd a formázásnak. Na és akkor most egy ilyen masszát kaptunk. Letakarom, hagyom, hogy a duplájára megkeljem, remélhetőleg ez egy óra alatt meg lesz, és akkor neki is láthatunk formázni. El is telt egy óra, és gyönyörűen megkelt, úgyhogy most kiteszem ide erre a belisztezett felületre, és megpróbálom amennyire lehet egy ilyen tégla formába kigyúrni, és akkor azt szerint megtöltjük, vagy hát majd kiderül, hogy hogyan tudom hajtogatni. Már olvasztottam meg vajat, mert majd holland kakaó meg cukor fog belekerülni, akármilyen formában is fog kinézni, de a lényeg, hogy a felületét azt lecsepegtetem majd vajjal.
Na hát lehet, hogy nem a legszebbek, mert nagyon lágy a tészta, de ettől függetlenül azért bízom benne, hogy jó lesz. Úgyhogy most megy a sütőbe 180 fokon egy ilyen 20 percre kb. Figyelem, hogy hogyan sül, és amint esetleg elkezd barnulni a teteje, akkor veszem is ki. Végre kihűltek, és lehet kóstolni. Amint láthattátok, nagyon szép puha lett ismételten ez a tészta, de természetesen tisztában vagyok vele, hogy ez nem egy tipikus kakaós csiga tészta recept, viszont a célnak megfelel. Lehetne egy kicsit édesebb, tehát lehet, hogy legközelebb egy picit több cukorral hintem meg a tésztát, de amúgy meg nagyon jó, puha, érezhető benne a kakaó. Ugye holland kakaót raktam bele, ami alapban nem egy édes kakaó, de ettől függetlenül nagyon jól átjön az íze. Már kóstoltam, megmondom őszintén, meg a férjem már megevett 2, mire ide eljutottam, hogy felvegyem ezt az outrót nektek. Szóval a lényeg, hogy ehető. Tudom, hogy nem a legtökéletesebb lett, meg hogy viszonylag puha a tészta egy kakaós csiga recepthez, de örülök az eredménynek, mert nem az van, hogy nem sikerült jól. Köszönöm, hogy itt voltatok, és ha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!